Taps a mérkőzés végén viszont már igen. A Kispest újonc szakvezetője szinte még meg sem melegedett, amikor csapata már is vezetett a 16. percben Herceg Falvi góljával. Igaz, a Duna Fer az első félidő végén Drobnyák fejesével egyenlített, a második félidőben viszont már csak a Kispest jutott el a hazai kapuig. A csereként beállt Simon rendkívül sokat tett azért, hogy edzővé Avanzsát egykori csapattársa jól debütáljon. A Kispest 30 éves NB1-es újonca előbb gólt lövetett Torgellével, majd 5 perccel a befejezés előtt ismét középre tette a labdát, ami annyira megzavarta Bitát és Pintért, hogy a labda a gólvonalon túl kötött ki. A kispestiek így 5 sikertelen fordulót követően ünnepelhettek ismét győzelmet.